Na hello mindenki! Sziasztok! A következő kis videóban, amint a címből is láthattátok, Windows alatt egér mutató, egér kurzor készítéséről lesz szó, ugyanis nekem most a Windowsokat rendbe kellett rakni, amúgy én általában Linuxot használok, de ugye a családban a többi gépet is rendbe kell tartani, és követnem kell ugye a Windows eseményeket, így most az én gépemen is rendbe kell rakni a Windowsokat, hogy tudjam követni itt a dolgokat, és ennek kapcsán is, és mivel most a YouTube-on is ugye külön választottam a dolgokat, lesz ez a másik csatorna, és ezen lesznek az ilyen egyéb dolgok, mint a PC-vel kapcsolatos, szoftverekkel kapcsolatos dolgok, a másikon meg a történelmi jellegűek inkább, és mivel most fog készülni néhány ilyen kis PC-s, szoftveres, telepítős, és videó Windows alatt, ezért, ugye mivel a Windowsban nincsenek benne alapból ilyen, mint ahogy láthatjátok, ilyen szép, nagy színes kurzorok, persze tudom, hogy le lehet tölteni, de erre szeretnék egy példát mutatni a rengeteg közül, hogy tudsz magadnak ilyen szép, látványos egérkurzort készíteni, pak. És azért ezt a verziót mutatom, mert így nem csak ugye letölteni tudsz valamilyet, bár nyilván, hogy vannak közöttük nagyon jók, hanem teljességgel saját magadnak olyat csinálsz, amilyet akarsz, és nagyon gyorsan, egyszerűen. Ugye, hogyha rákeresel a neten, hogy egérkurzor készítése, akkor rengeteg találat lesz. Na most, még mielőtt belefutnál olyan verziókba, ami ingyen letölthető, de aztán majd letelik a próbaidő, és fizetni kell érte, és nem fogod tudni használni. Már is mondom, hogy ugye nekem itt ez most már azért van így az első helyen, mert az előbb letöltöttem ismét, és csináltam is ezt a szép sárga kurzort. Bemutatok egy készítést, hogy lássátok, tehát csinálunk egy pirosat is mondjuk. Amit én javaslok, ez a Real World Cursor Editor, és javaslom, hogy írd be külön, még mielőtt máshonnan akarná valaki, hogy letöltsed a saját kis szutykával együtt, tehát menj ide az rvdesigner.com-ra, az ő termékük, ezt a logót keresd, az ő termékük a Real World Cursor Editor, erre tessék rákattintani. Értelemszerűen ugye letöltöd, értelemszerűen telepíted, ezzel nem húznám az időt, ez szokásos. Legfeljebb itt annyit jegyeznék meg, hogyha a későbbiekben fogod használni, tetszik a szoftver, akkor egy kis donációt esetleg juttass el az alkotóknak. Itt is találsz egyből egy kis rövid leírást, de a használata nagyon egyszerű, szinte gyerekjáték. Ugye letöltöd, egy ilyen RV Cursor Editor 64 MSI fájlt fogsz kapni, indíthatod innen is a telepítést, értelemszerűen feltelepíted, és ugye ez így fog kinézni. Azt csak zárójelbe jegyzem meg, hogy azért állítottam most be ezt a hátteret, mert ugye sok apró szín, cvikcvakkos, de hogy lássátok, hogy egy ilyen viszonylag nagy színes kurzor egy ilyenen is elég jól észrevehető, főleg, hogyha mozog. Tehát ilyeneket tudsz készíteni. Ez a kép fogad, ha először használod, ugye akkor kezd itt, hogy create, későbbiekben pedig ugye kis átalakítással a már meglévőket is fogod tudni agyusztálni. Tehát create, tudsz készíteni képeket is majd esetleg, de a lényeg, hogy itt van a New Mouse Cursor,
erre rákattintasz kétszer, és akkor már is beadja ezt a készítőmezőt. Itt tudsz választani ugye a színezéshez, rajzoláshoz, vékonyabb, vastagabb, úgymond ecseteket, ugye színskálát tudsz, telítettséget, színtelítettséget, és akkor azt mondtuk, hogy csináljunk most egy pirosat például, akkor ide állítjuk a pickernek ugye a szín választónak a kis négyzetét, ide forgatjuk a piroshoz például, és ennek a mezőnek én, ha jól tudom, ez a felső bal sarka lesz az érzékeny, ez itt van a a Nyílhegynek a kijelölő pontja. És akkor én az előzőt úgy csináltam, hogy hagytam ezt a kis ecsetet, ugye ez lesz a felső része, aztán itt segít neked ugye ezek a segédháló jelölők, hogy meg tud húzni szépen az egyenest a csúcspontok között. Ezzel célszerű egy kicsit lassabban, precízebben dolgozni. Itt körülbelül ugye a feléig, itt pedig 45 fokba föl, és akkor itt fog találkozni. Igazából itt választhatunk egy vastagabbat, és akkor szépen gyorsan beszínezzük. Oda kell megint a kicsi, és már is van egy szép piros nyilunk. Itt mutatja kicsit így az életnagyságot, ugye? És hogyha megvan és tetszik, és csak zárójelben mondom, mutatom, hogy aztán a későbbiekben csinálhatsz ilyeneket is, hogy így például beleárnyalsz a szélébe, vagy a közepébe. De én ezeket most visszavonom, és hogyha tetszik, amit csináltál, akkor szép, ez mint, és ugye nekem itt van a dokumentumoknál az előző elmentett, ha erre rákattintok, akkor azt a nevet beírja, csak ezen kell aztán változtatnod, esetleg a sorszámban, vagy az elnevezésben automatikusan kurzor kiterjesztésű fájlt készít, ugye? Ezt leokézod, ezt bezárhatod, és akkor én most nyitok 2 fájlkezelő ablakot, pontosan azért, hogy ugye a dokumentumokból, ahová automatikusan bementette, nekünk ezt be kell menteni a Windows, a C per Windows per Cursors könyvtárba. Itt vannak ugye a gyári beállítások, hát hogyha én most ugye úgy neveztem el, hogy Tonó Cursor Windows és sorszám, én vagyok a Tonó, ugye, tehát itt a T betűhöz berakta, itt szépen ABC sorrendbe rakja az elnevezett fájlokat, máshol beilleszt, és már is ott van. Hát az inkább narancsárga lett, mint piros, de hát így is jó, és ugye, hogyha ezzel megvagy, akkor jöhet hogy is hívják, a vezérlőpult, azaz rákattintasz ugye az egérbeállításra, mutató, itt van az én előzőm, itt ilyenkor ugye a gyári beállításokat mutatja, rá kell menned, hogy tallóz, itt most mutat minden egyes fájt, T betűnél nekem itt a Tonó 2-es, amit most csináltam, most másoltuk be, ugye a Windows könyvtárban kiválasztom, megnyitom, alkalmazom, és már is ilyen szép, majdnem piros narancsárgára változott, és voilà, már is van egy szép nagyméretű színes egérkurzorunk, ugye, hogyha mozog még egy ilyen krikszkrakszos színes
környezetben is elég jól látszik. A sötét, egyszerű háttereknél meg kimondottan jól látszik, tehát ezzel már nagyon jó kis reprezentációs videókat lehet készíteni. Na, remélem tudtam néhányatoknak némi hasznos információval szolgálni. További jó játékot és számítógépezést. Sziasztok!